majd öt fehér harkika emese követi. Kovács Barbara, marosz leszek, elhatároztam, senkinek nem köszönöm. Az osztályban verekedni fogok, egy vonalzott talán még össze is töröm. Gondban fizetem, elő nem veszem, ceruzám, tollam, a padról földre verem. Pattársam fizetét összefirkálom, úgy fog majd kinézni, mint egy rémálom. Búgni fogok órára, izegni, mozogni, és hangosan fogok jó sokat csuklani. Írás órát mindig felállok, mindenbe úgy is belekiabálok. Szünetben szágoldozom a folyoson föl-le, papírzsepit tépkedek és leszórom a földre. A kukát feldöntöm, a szemétben turkálok. Lehet, hogy ezért majd sarokba állok, de ma akkor is rossz leszek. Olyan rossz, mint soha. Fog majd csodálkozni az egész iskola. Árulkodni fogok, és bőgni, nyafogni, hisztizni is. Csak tudnám, hogy kell azt csinálni. A krétákat apró darabokra töröm. Ráfogom a katira, ez lesz csak nagy öröm. Eldugom a szivacsot, lehet majd keresni, hogy fog mérgelődni a tanítónéni. Énekórán eszegetem majd az uzsonnámat. A kottaira szomizálás igazán várhat. A táblához nem fogok azért se kimenni. Hiába hív majd a tanítónéni. Elviszem a plismacimat, mellé ültetem. Vagy ez nem rosszaság? Nem tudom, töröm a fejem. Még sosem voltam rossz, ezért észre sem vesznek. De jó annak a sok, nagyon rossz gyereknek. A tanítók folyton beszélgetnek velük, lefoglalják őket, hogy ne legyen idejük a rosszalkodásra, meg semmi másra, csak a figyelésre és a tanulásra. Az a szörnyű kereszt dicséretet kap, ha semmi jót nem csinál, csak egyszer szót fogad. Én mindig jó vagyok ma, azért is rossz leszek. Szeressenek engem is úgy, mint egy rossz gyereket.